mivel hogy ez nem egy ilyen kötött helyzet, mint amilyen egy disszertációvédés volt, ezért, hogyha bárkiben fölmerül kérdés közben, akkor nyugodtan szakítsatok meg, és elkezdhetünk róla közben is beszélgetni. Ö, Az előadásnak ezt a címet adtuk, ami ugye a cikknek is a címe volt, hogy de miért olyan különleges Travnik Mariska, egy ilyen enyhe áthallással. Ö, és én gondolkodtam, hogy mivel kellene kezdeni az előadást, mert hogy az elsődleges célom az az, hogy amennyire én ugye a rajongója vagyok a Mariskának, hogy ezt az ilyen szeretetet és ezt a rajongást minél több ember rá tudjam ragasztani. Tehát nekem ez egy abszolút célom, amiért többféle fórumon próbálok tenni, például az egyetemen, ahol tanítok. Viszont ebben a formában nem is kellene a saját munkáimról beszélni, viszont úgy éreztem, hogy csak akkor tudom ezt a rajongást átragasztani másokra, hogyha egy kicsit mégiscsak beszélek a saját munkáimról és a saját ilyen origó pontjaimról, mert hogy ezek kellenek ahhoz, hogy megérthetővé váljon, hogy én miért tudok ezért annyira rajongani, illetve hogy engem művészként mik azok a dolgok, amik érdekelnek, illetve hogy ezek aztán hogyan fúzionálnak teljes egészében a Mariska életművével. Úgyhogy annak ellenére, hogy Travnik Mariska szerepel az előadás nevében, mégsem a Mariskával fogom kezdeni, hanem ezzel a 3 szóval, a személyesség, a hely és az ember szavakkal, mert hogy a művészeti tevékenységemet köré, a 3 szó köré tudom leginkább csoportosítani. Eddig legalábbis ez a 3 dolog jelent meg a legerőteljesebben a művészeti munkáimban. A legtöbb munkámnak a mozgatórugója az már a pályám elejétől kezdve valamilyen személyes élmény, vagy emlék, vagy életesemény. Ezeket az eseményeket, az életemnek a történéseit, ezáltal magamat, a társadalmi és a kulturális beágyazottságomat, személyes identitásomat, véleményeimet nem tudom külön választani művészeti munkáimtól. Ezek mind egy tőről fakadnak. A személyesség köreit azonban kinyitom, és a saját tapasztalataimban is megjelenő univerzális kérdésekre igyekszem válaszokat találni. Így jelenik meg a munkáimban többek között a családi viszonyoknak az elemzése, az öregedés tematikája, az elmúlás vagy a szülés, illetve az anyaságnak a feldolgozása. Az előző munkának a címe az a Mama tésztaglóriával, ami egy része a Családrajz című sorozatomnak. Ez a munka a Puszika sietek címet viseli, ami az édesanyámnak az ilyen ételes dobozairól készített képekből állt össze. És ez pedig egy darab a mostanában készülő és az Uncanny Mother című, vagy hát munkacímet viselő anyagból egy darab, amiben pedig az anyaságról és az anyaságnak az ilyen nagyon összetett, az életről és a halálról egyszerre való ilyen gondolkodásáról igyekszem benne beszélni. Szóval ez volt a személyesség szó. A helyre átlépve a hely nevesül ugye az én születési helyem, ez ugye Debrecen, és főleg annak környéke szintén nagyon sűrűn jelenik meg az anyagaimban. A hely, ez néha központi szerepet kap, mint például ebben a 2011-es Orandó et Laborandó című sorozatban, amelyben a régi középiskolámba, egy református kollégiumba mentem vissza, és az ottani diákok segítségével készítettem el ezt a munkát. Máskor pedig inkább háttérként jelenik meg ez a hely,
mint például az Én fiam című sorozat esetében, ami pedig az első kisfiam, hát az első gyerekem, az egyetlen kisfiam eddig legalábbis. Ö, ö, Szóval, hogy az első gyerekem születése után készítettem, és ami pedig a szülésnek és a születésnek a misztériumát járja körül. Az ember, mint jelenség, az pedig az utolsó ilyen tartó oszlopa a munkáimnak, a személyesség és a hely mellett. A dolgok és a világ jelenségei mögött rejtőző ember folyamatosan az érdeklődésemnek a homlokterében áll. Így történt ez akkor, amikor egy kiállításra készülve Szabó Anna Viola muzeológusnak a portréját készítettem el, aki egyébként rengeteget segített nekem ebben a disszertációban is, és akinek az emlékmegőrző munkája az idő nagy részében teljesen láthatatlan. És akkor ezután a rövidke intro után szeretnék rátérni erre a sorozatra, aminek az a címe, hogy Ha van szíved, neked is fáj, amit velem tettél. Egyrésztről azért, mert ez volt ennek a DLA munkának a mestermunka, tehát egy a művészeti munka része. Másrésztről pedig azért, mert a személyesség, a hely és az embernek a hármasa ebben a munkában jelenik meg eddig talán a ilyen komplexebb formájában. És Isten bizony Mariskához is közel fog minket vinni. A sorozat 2013 és 2017 között készült a Vámospércsi Népdalkör segítségével. A munka során fényképek és videók születtek, ezeket gyűjtöttem aztán össze végül ebbe a fotókönyvbe, amiből szeretnék is körbeadni egy magyar és egy angol nyelvű példányt, ezek akadtak a kezembe. Tehát a könyvben azok a különböző mediális sajátosságú elemek, amik alkotják ezt a projektet, én úgy éreztem, hogy a leginkább, tehát a legjobb alakjukat tudják ölteni. A könyv az módot adott arra, hogy különösen nagy szerepet tudjak szánni azoknak a szövegeknek és idézeteknek, amiket a népdalkörnek a tagjai mondtak, és amikkel úgy gondolom, hogy teljessé tudott válni ez az anyag. De a hellyel, és nevesül Vámospérccsel kell kezdenem. Vámospércs Hajdú-Bihar megyében a keleti országhatártól 10 kilométerre helyezkedik el, lakossága megközelítőleg 5000 fő. A helybeliek hagyományosan a mezőgazdaságban dolgoznak, vagy egyéb munkájuk mellett háztáji gazdálkodást folytatnak. A régió Magyarországnak a kifejezetten szegény részei közé tartozik, és általánosságban elmondható, hogy a település a peremlétnek a gondjaival küzd, földrajzilag, kulturálisan és mondjuk gazdaságilag egyaránt. Vámospércsen 1969 óta működik ez a népdalkör, amelynek a tagjai főként olyan idős nők, akik életükben először engedhetik meg maguknak, hogy egy tevékenységet csak a kifejezés öröméért végezzenek. A közösségbe, a közös éneklésért és a közösségnek a megtartó ereje miatt járnak. Én 2013-ban lettem a tagja ennek a népdalkörnek. Először ismerkedési és fényképkészítési szándékkal érkeztem, mert hogy tehát én ismertem őket korábbról, Vámospércs az édesapámnak a szülővárosa, és ő ott tart egy művésztelepet a 90-es évek eleje óta, és ennek a művésztelepnek a záró eseményein ez a népdalkör mindig fel szokott lépni. Tehát én őket gyerekkorom óta ismertem, hallottam, de váratott magára a pillanat, amíg végre oda mertem hozzájuk menni, meg így összeállt a fejemben az, hogy engem ők tényleg érdekelnek, mint jelenség, mint közösség. Szóval oda mentem hozzájuk, mert érdekelt az ő csoportjuk, és érdekelt a magyar vidéknek ez a hangsávja, az a zenei réteg, amelyet én is örököltem a saját nagy szüleimtől. Úgyhogy
beültem erre a próbára, az első próbára, ölemben a fényképezőgéppel, és kifejezetten zavarban éreztem magam, és nem mertem fényképezni. Borzasztó nagynak éreztem közöttünk a távolságot. Ez egy ilyen visszatérő gond fotósként, nekem sem sikerült ezt az első pillanatban megoldanom, és azzal találtam meg erre az iszonyú feszítő gondra a megoldást, hogy én elkezdtem velük énekelni, tehát hogy én azzal tudtam magamat minél közelebb helyezni hozzájuk, hogyha részt tudok venni az ő tevékenységünkben. Úgyhogy elém került egy kotta, elkezdtem énekelni, és innentől kezdve tulajdonképpen 1 héten belül már volt egyenruhám, és már jártam velük a fellépésekre. Én nem tudok magam lenni, én bele vagyok betegedve, ha itthon gubbasztok. Ezek az idézetek ugye mind a népdalkörös tagoktól származnak, amik ugye kísérik a képeket, illetve hát nem is kísérik a képeket, hanem tulajdonképpen a képekkel egyenrangú szereplőként jelennek meg ebben a könyvben. Ezek a tagok az életüknek a részleteit, komoly életigasságokat, valamint életvezetési tanácsokat is átadtak nekem a beszélgetéseink és az együtt töltött idő során. És ez az idézet is arról győz meg minket, hogy a tagok számára a közösség egyfajta terápiás közegként is működik. Segít nekik abban, hogy megküzdjenek az öregkori a depresszióval, magánnyal, és abban is segít, hogy a személyes fájdalmaikat és a traumáikat könnyebben tudják feldolgozni. Ezáltal a gyógyító funkció által pedig a tagok tovább maradnak a helyi közösségnek az aktív tagjai. Az első évben megismerkedtem a tagokkal, beilleszkedtem és barátságokat kötöttem. Főleg arra fókuszáltam, hogy milyen szerepet tölt be a tagok életében a kórus, és hogy miért indulnak el esőben, hóban akár egy ilyen népdalkörös próbára. Margit néni. 2 nő, egyébként tehát a Margit és az Erzsike lettek a sorozatomnak tulajdonképpen a főszereplői, vagy lett leginkább a sztárjai. Egyben az alkotótársaim és a barátaim is lettek. Mindketten özvegyek, és mindketten egyedül élnek, és ők voltak a leginkább nyíltak az együttműködésre, a fotózásokra és a kiemelt figyelemre is. Organikusan alakult ezért aztán ki, hogy velük tudtam a legmesszebb menőkig együtt dolgozni. Ez a Margit néninek az üveges szekrénye, ahol a közös képünket is őrzi. Az első év végére, tehát úgy éreztem, hogy először is hozzászoktak ahhoz, hogy viszonylag sűrűn járok hozzájuk, és másodszor pedig én úgy éreztem, hogyha csak rövid szakaszokra is, de valóban egy tudok lenni az ő közösségükben. Egy tudok lenni közülük. Tematikus fejezeteket hoztam létre, amelyek nem nagyon határozottan különülnek el egymástól, de azért mégis szét lehet választani az első fejezetnek a képeit, amelyek a kórusról és a beilleszkedésről szólnak, a második fejezettől, amelyek mondjuk a szerelemről, házasságról, vagy ezeknek a fájdalmairól szólnak. Az elválasztó lapokat pedig a kórusnak a dalos könyvéből vettem kölcsön, csak egy icipicit nyúltam bele. De majdnem ilyen volt. A személyes életeseményeim aztán olyan irányba terelték ezt a munkát, hogy a közösség helyett az egyéneknek az érzelmi élete és a szerelmi történetei, vagy a veszteségei kerültek előtérbe. A népdalkör tagjai számára világos volt, hogy támogatásra szorulok, úgyhogy elkezdték ezt a támogató és gyógyító munkát. Sokat voltam ekkor náluk, és miközben meséltek a saját házasságaikról, a szerelmeikről, az esetleg sikertelen történeteikről, a gyerekvállalásokról, engem is támogattak, és közben egyébként magukat is erősítették.
A személyes sorsomnak az alakulása tehát erősen hatott ennek a projektnek az irányára is, amire eredetileg erre nem készültem az elején. Úgyhogy kénytelen voltam szembenézni azzal, hogy illetve hát ez rám egy nagyon jó hatással volt, visszanézve, meg mondjuk onnan is nézve, hogy el tudtam engedni egy ilyen kutatóbb attitűdöt, és megengedtem magamnak, hogy akkor művészként legyek jelen, aki vállaltan a személyes szűrőjén keresztül tudja csak nézni, és felvillantani a maga körül létező világot. A családi fotóarchívumokat is végignéztük, és ezekből is kerültek be aztán képek a fotókönyvbe. Ezek az archívképek mind a szerelemről szóló fejezetben kaptak helyet, hogy kapjunk egy képet, illetve hogy így képesek legyünk megérteni a nőknek a nők életének egy olyan részét, ami már régen elmúlt, de aminek még mindig nagyon erős hatása van arra, hogy jelenleg hogyan élnek és működnek. A dokumentációs igénnyel készített képeket közben elkezdték felváltani az olyan típusú képek, amiket valamilyen módon beállítottunk, vagy valami közös élményt játszottunk újra, vagy valakinek a fejében született meg a gondolat, hogy mi lenne, ha lefotózkodnánk a kerti medencében, vagy ezen a cicás pléden. Ez a fordulat, tehát az, hogy a dokumentarizmusból elindultunk a staged jelenetek irányába, ez összefüggött azzal, hogy a nőknek az érzelmi világa fontos témaként jelent meg. Másrésztről pedig én azt éreztem, hogy elértük a bizalomnak, meg a barátságnak egy olyan fokát, amikor már ilyeneket lehetett tőlük kérni, vagy amikor én már úgy éreztem, hogy kérhetek ilyet tőlük. Hogy mi lenne, Margit néni, hogyha kivinnénk ezt a cicás plédet, és ráfeküdnénk. Amire Margit néni azt mondta, hogy jó. Ez is az ő szájából hangzott el, elnézem a filmekbe, hogy némelyik férfi hogy rajong a nőért. Hát, én ezt nem tapasztaltam. Ez gyakran eszembe jut. Szóval ezek a megrendezett jelenetek nem voltak általában túltervezve. Például ez a medence, ez pontosan így nézett ki, az Erzsike néninek a kertjében így állt, az unokái számára állította ezt fel. Mindeközben pedig továbbra is elláttak jó tanácsokkal az élet nagy kérdéseit illetően. A fiatalság felidézése mellett a házasságban átélt fájdalmak, a szeretet hiánya, a magány, a férjek drámai elvesztése is megjelent a nők által elmesélt történetekben. Ezeket is jobbára ezekben az idézetekben lehet a legplasztikusabban lekövetni. Mikor távol volt, akkor jobban szerettem. A szerelem utáni fejezetben pedig a halálról és az elmúlásról szóló képek kaptak helyet. Kimegy az erő a szívemből. Ezen kívül, ha bár érintőlegesen, de azért mégiscsak szó esik ebben a projektben a női testről, és ez különösen abban a videóban történik meg, ami kíséri ezt a könyvet általában, hogyha kiállításra kerül, amiben a Margit néni és én a kórusnak az egyenruháival öltözködünk és cserélgetjük ezeket a ruhákat. Az egymás előtti öltözködés, az természetes része a kórus fellépéseknek, és így tehát az idősebbekre jellemző esetleges ilyen testi zárkózottság is ezeknek a fellépéseknek az alkalmával egy kicsit oldódni tud. Majd eljön mindünknek az idő, váratlanul jön el. A népdal zenei rétege végül érintőlegesen kap csak szerepet ebben a sorozatban, ebben a projektben, annak ellenére, hogy a magyar népdalok szövegében, ahogyan egyébként ugye az elválasztó lapokon is lehet látni,
abszolút megjelennek azok a kérdések, amikről a kórustagok is sokat és szívesen beszélnek, mint a közelítő halál, vagy a viszonzatlan szerelem, a boldogtalan házasság, vagy esetleg a mindent átitató melankólia. Pár ponton azért mégiscsak megjelenik egy kicsivel jól láthatóbb módon a népdal. Az egyik ilyen pont, az pedig pont az éneklő portrésorozat, amelyet a tagokról készítettem. Megkértem őket, hogy énekeljék el a kedvenc dalukat, és eközben készítettem el róluk a portrét. Szándékoltan kék hátteret, tehát ugye ez nyilván ez egy teljesen szándékoltan létrejött portréanyag, szándékoltan választottam pontosan ezt a kék hátteret ehhez a kék egyenruhához, hogy egyfajta hosszabbításként tudjon jelen lenni. Mindeközben ugye így a keresztény ikonográfiából ismert Mária ábrázolásoknak a világa is, tehát hogy mondjuk így az sem véletlenül jelenik meg, ha esetleg valakinek a képzeleti horizontján ez megjelent, akkor az nem véletlen, illetve hát örömmel veszem. A szentségre való utalás mellett pedig szintén szándékolt volt az iskolai szalagavató portrékra emlékeztető fénynek és a beállításnak a használata, mert szerettem volna egyfajta leltárt, vagy egy ilyen sort készíteni a kórusról, hiszen ezelőtt a kék háttér előtt mindenki egyenlő, mindenki ugyanannyira fontos, és mindenkire ugyanaz a fény esik. Fontos volt a számomra, hogy megmutassam ezt a közösséget, a dalaikat, az életüket, de főleg ezek a nők váltak a számomra fontossá, a személyiségük, a karakterük, illetve az, hogy én meg tudtam magamat látni bennük. És nem csak magamat tudtam meglátni bennük, hanem a családomnak a tagjait, az anyukámat, az anyukám édesanyját, az ő múltjukat, a történelmi múltunkat, az ő terheiket, a sorsaikat, és azokat a küzdelmeket, amiket egyszerűen nem nyerhettek meg. Úgyhogy így a kórustagokon keresztül a saját örökségemet is jobban megérthettem és átélhettem. A könyv utolsó fejezete pedig a feltámadásról szól. Mennyi minden történt, azt mégis itt vagyunk, mondták. Mondták a nők, mondták a népdalkör tagjai. Személyes drámáknak a sokasága van természetesen mögöttük, ezek a drámák pedig szinte mind összefüggésbe hozhatók a 20. század történelmi eseményeivel, illetve a tagok női szerepekből adódó nehézségeivel. Többeknek végig kellett nézniük a férjeik öngyilkosságát, vagy akár a gyerekeik halálát is. Jó és rossz házasságokban élték le az életüket, a magyar vidékre pedig olyannyira jellemző nehéz női sors hordozóiként azonban még mindig itt vannak, és még mindig énekelnek. Ebben az értelmezésben tehát a kórustagok egyénként és közösségként is a feltámadás és a túlélés szimbólumaiként jelennek meg. Nem voltam elég magamnak, meg kellett tanulnom, hogy most magam vagyok, azt jól vagyok, mondta Erzsike. És tulajdonképpen erről a személyiségfejlődésről és a magunknak és az egymásnak az elfogadásáról is szólni kíván ez az anyag, ami sokféle értelmezési keretet kínál emellett. Ez értelmezhető egy csoportról alkotott tablóként, egy ember, a művész személyes útjaként, egy közösség és egy idegen egymásra találásaként. Értelmezhető a női szerepek, az öregedés és a magyar vidék sajátos milliója szempontjából is, egyszerre társadalom és helyrajz, személyes fotográfiai vallomás, valamint hosszú távú történetmesélés. Mindezek mellett viszont a legfontosabb értelmezési tartománya, legalábbis számomra, a nők közötti szolidaritásról, ennek a közösségnek az erejéről, az elfogadásról és a befogadásról szól.
ahogy a kórustagok egymást elfogadják és támogatják, úgy fogadtak el engem, és úgy támogattak engem is. Adni kell magunkra, mert ha mink nem adunk magunkra, senki se fog adni ránk. Ez is sűrűn eszembe jut azóta is, és ezzel a mondattal szeretném zárni ezt a fejezetet, és most már Isten bizony Mariskáról fogok beszélni a továbbiakban. Az imént elhangzottak, tehát ugye erről a könyvről és erről a mestermunkáról szóltak, és a mestermunkát mindig kísérnie kell ugye egy ilyen elméleti résznek, amiben én a Travnik Mariskát találtam meg saját magam számára, úgyhogy a továbbiakban most már tényleg róla fogok beszélni. Szóval ismerkedjünk meg Mariskával, hősünkkel, ezen a képen őt lehet látni. Ugye a doktori munkákat ideális esetben úgy készítik, hogy a mestermunka és a doktori disszertáció, vagy ez az ilyen kutatói munka nem egymás utániságban történik, hanem egymás mellettiségben történik, és egymást kiegészítve, egymást támogatva tudnak fejlődni. Ez nem egy ideális eset volt. Én jóval korábban fejeztem be ezt a mestermunkát, tehát a népdalkörös anyagot, mint ahogy rá tudtam volna térni arra, hogy akkor mégis miről kellene írni. Tehát én is szembe néztem ezzel a fájdalommal, hogy akkor hogyan kellene egy olyan szöveget az asztalra tenni, ami mégiscsak aminek mégiscsak van értelme. Tulajdonképpen mindig ez. Én úgy éreztem, hogy itt így ezen áll, vagy bukik el a történet, hogy lesz-e tétje annak, amit én meg tudok írni, lesz-e annak értelme, nem csak az én magam, hanem nem tudom, így a közjó számára. Most ez inkább viccből mondtam ezt a szót, de hogy igen. Igazából biztos voltam benne, hogy én fotókról és képekről szeretnék elsődlegesen írni. Egyrésztről azért, mert hogy sajnos nagy fájdalmamra nem vagyok bölcsész, vagy nem eléggé, hanem inkább művész vagyok, talán túlságosan, és úgyhogy én inkább a képeken keresztül szeretnék beszélni a fotónak és esetleg más diszciplináknak az átfedéseiről és az összefüggéseiről. A fotónak a társadalmi beágyazottsága és a használatának a mikéntje, hogyanja és a miértje, az iszonyatosan fontos, az tehát engem nagyon érdekel, nagyon fontos a számomra, de hogy elsődlegesen mégiscsak a képek és a mögöttük álló emberek érdekelnek. Ez egy ilyen könnyed mondat, de ez nekem évekbe került, amíg ezt így saját magam számára sikerült így letisztázni. A népdalkörben éneklő asszonyok életében ez a paraszti létforma, ez még nagyon hangsúlyosan jelen van, ráadásul ugye többen 1945 előtt születtek, úgyhogy a gyermek és a fiatal koruk még mindenképpen a paraszti világban telt, és ennek abszolút nyomai vannak a beszédjükben, a ruházkodásukban, a házaiknak, kertjeiknek, tárgyaiknak az elrendezkedésében. Úgyhogy tulajdonképpen az életüknek minden részében ennek a paraszti kultúrának az öröksége jelen van. Úgyhogy emiatt én mindenképpen a fotográfiának és a parasztságnak a viszonyairól szerettem volna gondolkodni. Olvasni kezdtem tehát, mint minden hallgató, a szakirodalmakat, és nézegetni kezdtem ezeket a korai parasztfényképeket, viszont tehát nagyon sokáig nem igazán találtam meg hozzájuk a fogódzót, távolinak tűntek, és ugye merevnek tűntek, és aztán végre megtaláltam a Mariskát a Bán András egyik szövegének egy nagyon rövid kis bekezdésében. Ekkor éreztem, hogy valami történt. Végre. A kutatásom elején felvázoltam egy képzeletbeli idővonalat, amelyen elhelyeztem a magyar parasztság tagjairól készült bármi nemű fényképeket, a kezdetektől máig.
azzal a nagyívű kiegészítéssel, hogy így a paraszti kultúra örököseiről készült képeket is egy kalap alá vettem ezekkel a korai képekkel. Az idővonal elején a korai portréfotók, vizitkártyák, 20. századi háborús képek, és így tovább helyezkednek el. Az idővonal hozzánk közelebb eső végén pedig az én képeim a népdalkörről. Felvetettem azt a ködös gondolatot, hogy az idővonal eleje hatással lehet az idővonal végére. Szóval végre meglett Mariska, és benne olyan metszetre találtam, amelyben a fotográfiáról és a barasságról is tudtam egyszerre gondolkodni és megállapításokat tenni. Ezen belül pedig ugye a parasztságon belül tudtam gondolkodni a paraszt nőknek a helyzetéről, és az előttük álló esetleges életutakról, ami különösen fontos volt számomra a saját családi örökségem miatt is, meg nyilván a népdalkör miatt is. Travnik Mariska 1899-ben született a Kalocsa melletti faluban, Kecelen. Mariska polgárosodó paraszt-családba született, gyenge fizikumú kislány volt, így az ilyen tehát az ilyen nehezebb mezőgazdasági munkákban nem kellett részt vennie. Úgyhogy így történhetett, hogy a keceli pap, akit Szabó Árpádnak hívtak, és aki történetesen hobbiból szeretett fényképezni, és történetesen tanítani is szerette a fotózást, Mariskát választotta ki arra, hogy ő átadja ezt a tudást. A Travnik család, ő pedig, tehát a Travnik János, Mariskának az édesapja, ő már maga is több lábon állt, tehát mondjuk nem csak a gazdálkodást végezte, hanem tehát másfajta tevékenységek is már jelen voltak az életében. Mariska édesanyja már pénzért vart másoknak, tehát hogy mondjuk a Travnik család már elindult a polgárosodásnak tehát az irányába, és már eljutott egy olyan fokig, hogy amikor ez fölmerült, hogy akkor mi lenne, hogyha a Mariska hosszú távon kezdene fényképezni, akkor ők erre azt mondták, hogy oké, és vettek neki egy fényképezőgépet. Úgyhogy Mariska 1914-ben mindössze 15 évesen így el tudott kezdeni fotózni, és egy saját fotós vállalkozást tudott beindítani a családi házuk kertjében. Vasárnap délutánonként tudta egyébként csak a falusiakat fotózni, mise után. Az évek során a teljes horizonton tudta a falusiakat fényképezni, lefényképezte a vezetőket, kereskedőket, földművelőket, jómódúakat, szegényeket, ünneplőket, és lefényképezte a gyászolókat is. 1919-ben, tehát mindössze 5 évvel később ő abba hagyta a fényképezést. Majdnem 2000-nyi üveglemez maradt ezután a tevékenység után a birtokában, ezeket felvitte a padlásra, és ezután soha többé nem készített fényképet. Legalábbis eddig nem került elő fénykép, amit ő készített volna. A képeket 1977-ben találták meg, ugyanott álltak a padláson dobozokban, amik ugye az évek során már eldőltek, néhány doboznyi lemez az már megsérült, összetört, de azért ugye általánosságban viszonylag jó állapotban maradt meg ez a hagyaték. Ekkor kerültek a kalocsai Viski Károly Múzeumba, és azóta is ebben a múzeumban őrzik őket. Mariska pályafutásának a végét 2 dolog idézte elő. Egyrésztről 1918-ban hivatásos fényképész költözött a faluba, a szigeti házaspár, aki végre csinált egy rendes fotóstúdiót, tehát hogy ott volt egy műterem, voltak hátterek, voltak kellékek, és ugye volt nekik iparűzési engedélyük is, tehát őnekik joguk volt arra, hogy működjenek, míg Mariskának tulajdonképpen erre nem volt
hivatalos engedélye. Ezen kívül egyébként a szigeti házaspár az meg is üzente Mariskának, hogy lassacskán jó lenne, hogyha abbahagyná, mert, hogy ugye az ő érdekeiket a Mariskának a tevékenysége az sérti. Mindeközben 1919-ben Mariska egyébként is férjhez ment, 1920-ban pedig megszületett az első gyereke, immáron egy új házban, tehát másik házba költöztek a férjével. Egész egyszerűen a fotózást már nem lehetett ugyanazok között, a körülmények között folytatni, mint amik korábban voltak. Ez a kép, ez a Mariskát ábrázolja a gyermekágyon az első gyerekével. Egyébként ő neki három gyereke született, aztán akiket tanítatott is a Mariska. Az egyikük óvónő lett, a másikük pedig tanárnő. A harmadik ő nem járt ilyen edukációs helyekre. Mariskának a fotográfiai sikeréhez erősen hozzájárult az első világháború időszaka, amikor ugye nagyon erősen nőtt meg a portréfotográfia iránti igény, városokban és falvakban egyaránt. A 20. század elejétől kezdve pedig a női munkaerő iránti kereslet is folyamatosan emelkedett, valamint beköszöntött a női egyenjogúsági mozgalmak kora is, annak ellenére, hogy nyilván ez mondjuk a falvakba kevésbé jutott el, de főleg a városokban így már egyáltalán nem számított példátlannak a női fényképészeknek a jelenléte, valamint az se számított példátlannak, hogy a parasztok végre átkerülhettek a kamera másik oldalára, természetesen attól függően, hogy mondjuk a régi hagyományokkal való, vagy mondjuk így ezektől a régi hagyományoktól való eltávolodásuk éppen milyen szinten állt. Minden esetre a századfordulóra már bőven előfordulhatott az, hogy egy paraszt családból származó valaki a fotózást válassza hivatásként. Ez a valaki viszont soha nem nő volt, hanem mindig férfi. Úgyhogy a Mariska felbukkanása pontosan ezért eleddig példátlannak tűnik, legalábbis a számomra, egy faluban paraszt család gyermekeként, tinédzserként, és legfőképpen tinédzser lányként. Egészen unikális az, hogy ő fotós karrierbe tudott kezdeni. A majdnem 2000 darabos gyűjtemény az első világháború korának a dokumentumaként is értelmezhető. Sok ilyen típusos képet találunk, szabadságra hazajött katonákat, a fiatalokat, akiket éppen most soroztak be, családi képeket, ahonnan ugye hiányoznak a férfiak. Ezen a képen 3 nőt látunk, kezükben a levélíráshoz való kellékekkel. A Travnik portréanyagban a magyar falunak a normalitása jelenik meg, amelyben finom képi áttéteken keresztül szüremlik be a háború. Szóval a Mariskának a fotótörténeti unikalitása egyrészt abból fakad, hogy paraszt családból származott, másrészt abból, hogy lány volt, harmadrészt pedig abból, hogy tini lány volt. Mindeközben az is nagyon fontos adalék, hogy a Mariska a közösségen belülről tudott fényképezni. Tehát ő nem egy kívülről jött városi fotós volt, vagy egy fotós, aki a városban, ahova elmentek a falusiak fotózkodni, hanem ő ugye belülről a közösségnek a tagjaként portrézta a kecelieket. A képanyagot böngészve pedig szembetűnik, hogy a korban megszokott, általában merevebb vagy ünnepélyesebb parasztábrázolásokkal szemben Mariska képei gyakran élettelibbek és oldottabbak. Mosolyok, viccek, otthoni ruhák, illetve mastnis kiskutyák jelenhetnek meg a képek egyikén vagy másikán. Szóval Mariska ugyanannak a közösségnek a tagjaként fotózza a modelleket, így a közöttük lévő bizalmi viszony akaratlanul is a képek részévé tud válni. És később majd én még szeretnék röviden visszatérni a Mariska esetében a női tekintet kérdéséhez, de talán már itt is érdemes kiemelni azt, hogy
hogy ez a benti helyzet, tehát a közösségen belüliség, ez még kiegészül azzal is, hogy ő nőként néz nőket. Tehát, hogy a nőkről készült portréi között vannak szerintem az életműnek a legjobb darabjai, és talán ezt az is előidézi, hogy az ő általa fényképezett nők oldottabban tudnak viselkedni egy nő által kezelt kamerának a lencséje előtt. Egy kicsit érdemes szót ejteni a képekről is, és a képek minőségéről. A korabeli portréfotográfiának a követelményei szerint lehet mondani, hogy képi hiányosságok jellemzik a Travnik Mariska képeinek egy nagy hányadát. A képek nem mindig élesek, a kompozíciók el tudnak borulni, a fehérek kiégnek, a feketék azok pedig besülhetnek, gyakran belógnak a képbe oda nem illő részletek, amelyek a parasztudvar valóságát húzzák alá. Ezek a belógások egyébként, ez is egy tök érdekes kérdés, hogy vajon a Mariska miért hagyja, hogy belógjon a képbe egy, nem tudom, valami ilyen bádogedény, aminek semmi keresnivalója ott, vagy mit, nagyon ilyen érdekes, de hogy itt tényleg, tehát tulajdonképpen így a paraszti életformáthoz köthető tárgyak lógnak be itt-ott a képekbe, és hogy az lehet az egyik magyarázat, hogy egyszerűen Mariska nem látja ezeket a tárgyakat, mert hogy ez annyira így az ő valóságának a része, hogy nem is veszi észre, hogy ott van. Ez lett az egyik. A másik az az, hogy természetesen a Mariska képeit ugye nyers képekként ismerjük, csak ezekről az üveglemezekről ismerjük, tehát pozitív képek kevésbé maradtak fent. Tehát az is lehet, hogy aztán ezeket még utána ő valamilyen módon leszedte ezekről a nyers képekről. Olyan is van, hogy belógnak szereplők, akik csak véletlenül sétálnak be a képkivágásba, mint például ezen a képen. Az is érdekes, hogy ezen a képen egyébként tehát hogy azon a figurán van az élesség, aki a háttérben jelenik meg. Szóval ezek a képi hibák és a képeknek a csorba vizualitása viszont legalábbis szerintem egyáltalán nem zavaró, sőt megejtő, és a mai néző számára a képi izgalomnak a megteremtőjévé válik. A tökéletlenségeken keresztül pedig sokkal könnyebb talán fogózót találni a lefényképezettekhez és a fotóshoz is, aki vitathatatlan érzékkel rendelkezik a képkészítés terén, ezt talán könnyen le lehet szögezni, mindenféle képi hiba ellenére. Szóval ezek a tökéletlenségek közel hozzák hozzám Mariskát, ezt a tini lányt, mint már több alkalommal elmondtam, aki kendő alá bújik és kezeli az üveglemezeket, gondolkodik a modellről és gondolkodik a fényről. Talán épp ettől az ideálistól vagy a tökéletestől való eltérés okozza azt, hogy a képanyagból, amely időnként akár eseménytelennek is tűnhet, alapvetően elképesztően izgalmas történet válik, legalábbis a böngészés végére. A ruhák, a hajviseletek és leginkább a sors azonossága miatt erős, szinte már családias rokonságot érzünk a képeken felbukkanó és visszavisszatérő figurák között. Ismétlődnek a hátterek, a helyszínek, a képelemek, a leander, a felakasztott kendők, amik mögül folyton kilóg a parasztudvar, ismétlődik a kézben tartott virág, a cigaretta és a tonetszék. Évszakokat látunk elsuhanni, hófoltok jelennek meg, és aztán a hófoltok után pedig hirtelen a veteményes kertben fotózkodik le 3 fiatal. Egy fiú és 2 lánynak a derekát áttölelve fotózkodik a veteményes kertben. Ez egy ikonikus kép, ami azt hiszem, azt nem tudom, hogy ebben most betettem-e, remélem igen. Az ismétlődő képelemek tehát, és a modell és a fotós közötti bizalmi viszony, valamint az amatőr fotó kézjegyei együttesen teremtik meg talán a fejünkben azt az érzetet, hogy egy hatalmas családi albumot nézegetünk. A Mariska képeinek az elemzése után szerettem volna őt elhelyezni a kor fényképészei között. Először Mariskához hasonló falusi fényképészeket kerestem, és több hasonló karakterű fotóst találtam, akik nagyon sok mindenben hasonlítottak Mariskára.
abban az egyben viszont természetesen nem, hogy mindannyian férfiak voltak. Közülük 2-jüket választottam ki, és a kettőjüknek az életpályáját követtem egy kicsit szorosabban, és összehasonlító elemzéseket igyekeztem végezni. Hernai Béla Véménden, valamint Vince József Csökmőn működött. Ővelük vetettem össze Mariska életművét, mert a képeik nagyon erős rokonságot mutatnak. Hernai Béla 1884-ben született, az életét Véménden töltötte, Baranyában. Tanító volt, tehát ebből a szempontból inkább a falusi értelmiségnek a csoportjához tartozott, de azért nála is ugyanúgy üzemelt a ház körül a háztáji gazdálkodás. Fotográfiai tevékenysége 1916 és 20 közé tehető, szinte azonos idősávban, mint ahogy Mariskáé. Szintén a falusiakat portrézta, és a képek szintén a kertjében, vagy esetleg a háznak a tornácán készültek. Ami különbség, hogy Hernay gyakran kiegészítette a képeket további információkkal, nevekkel, vagy azzal, hogy kivel esetleg mi történt a fotózáshoz képesti jövőben. Mausz Erzsébet kisgyermekkel Kanadába vándoroltak ki. Ez van odaírva, ha esetleg nem lehet jól elolvasni. Zsidó kisfiú, Schwarz Tibi, német kislánynak öltözve. Ez egy igazi csodálatos kép. Szóval a Hernay Béla helytörténeti és kutatói érdeklődéssel is rendelkezett, és a fotózással teli évek után, illetve közben megírta Véménd történetét, az etnikai sok színűségét is alaposan elemezte, az írásokat pedig képeivel illusztrálta. Azt állíthatjuk, hogy Hernay Béla felhagyott ugyan a fotózással, mert ugye a 20-as évek elején még vannak képek, és aztán utána úgy elmaradnak a képek. Tehát ő ezt abba hagyja, ezt a tevékenységet, de ennek az okai máshol keresendők, mint Mariska esetében. Feltehetjük, hogy talán elvesztette az érdeklődését a fotó iránt, és hogy az is biztos, hogy mondjuk a háború után valószínűleg enyhült a kereslet is a portréfotográfia iránt, és így a Hernay Béla végül az ilyen kreatív energiáit inkább máshová vezette be, például ebbe a falu kutatásba. Ő pedig Vince József, aki Csökmőn működött, ő egész életében fényképezett, tehát ő nem hagyott fel ezzel a dologgal, ebből is tartotta fent magát, illetve a családját, meg még amúgy sok egyéb másból is, festett díszletet a helyi színjátszókörnek, meg festett szekér oldalt, meg szóval sok mindent csinált. A Vince József tanulta, tehát ő tanulhatta a fényképezést, Erdélyi Mornál tanult egyébként Budapesten, aki ugye a kornak egy ilyen sztárfotósa volt, vagy hát egy ilyen nagyon jól ismert portréfotósa, és ezután tehát a tanulmányok után visszament Csökmőre, és ott a családi házhoz hozzá toldott egy kis szobácskát, ez lett a műterem, és ebben a rettentően kezdetleges műteremben kezdte el fényképezni a falusiakat, meg egyébként főleg a kertben, tehát nagyon sok ilyen műteremben készült fénykép maradt utána, de még több olyan, amit egyébként a kertben lőtt el, lehet, hogy ott mégiscsak jobb volt a fény. Ez egy önérzetes önarcképe, ahol ugye egy fényképezőgéppel a kezében, vagy hát fényképezőgép mellett áll, miközben egy fényképezőgép őt lefényképezi. Ilyen bárti finomságok is meg tudnak jelenni egy ilyen váratlan csökmői anyagban. Ez itt egyébként a műterme. Tehát lehet is látni valamelyest, hogy ki van írva az ajtó fölé, hogy műterem, és kis tyúkokat is lehet még látni a műteremnek a bejárata előtt. Hát az ő életműve is megérne egyébként egy misét. Ugye nem csak fotók vannak benne, hanem ilyen festett munkák is. Az életműnek egy részét a Berettyóújfalui Múzeumban őrzik.
Az amatőr és a profi világ közötti egyensúlyozás, ami ugye Mariskának az életművét is áthatja, az a Vincze József esetében különös erővel jelenik meg. Kifejezetten érdekes karakter, úgyhogy érdemes lenne róla írni, hogyha esetleg valaki szeretne róla írni, én ezt nagyon tudnám támogatni. Az Eidolon Grantra esetleg a Vincze Józsefet kiváló téma lenne. Mert hogy igazából én úgy tudom, hogy senki nem írt még róla, vagy legalábbis én nem találtam meg. Egy ilyen nagyon rövid, egy ilyen múzeumi ilyen segédanyagot küldött nekem át a Szabó Anna Viola, aki megírta ezt a múzeumi segédanyagot, de hogy tulajdonképpen itt ez a sor úgy ki is fullad. Ugyanakkor házasodott, tehát 1919-ben házasodott, mint ahogy Mariska. Természetesen az ő karrierjére ez semmilyen hatással nem volt. A retusai és a színezései között akadnak kifejezetten érzékeny darabok, pont úgy, mint ahogy akadnak kifejezetten rettenetes darabok is, tehát hogy ő tényleg ilyen nagyon nagy hullámokkal dolgozik. Ez Kiki választa ki, hogy ez a kifejezetten érzékeny, vagy ez itt a kifejezetten rémes. Én nem árulom el, hogy melyikre gondoltam. De minden esetre ez már nem az ő képe, hanem ez viszont már a Mariskának egy színezett képe, ami ugye nagy kincs, mert hogy ugye nagyon, nagyon kevés pozitív kép maradt meg, és különösen így, hogy ez ugye színezett, ez számomra ez egy különösen nagy élmény volt ezzel találkozni. Ez a családnak a tulajdonában van. A Mariska egyébként a saját lehetőségein belül igyekezett fejlődni, és erre egyébként pontosan ezek a színezett képek világítanak rá a legjobban. Ezeknek a képeknek is az összhatása talán inkább valamilyen expresszív kifestőre emlékeztet, tehát még nem feltétlenül követi le azt a divatot, vagy hát igyekszik lekövetni, csak ugye ennyire sikerül, ami a korban megszokott színezett képekre jellemző. Viszont ezekben is ugyanúgy érzékelhető a Mariska kivételes képalkotói képessége, mint ahogy minden képében, ami ránk maradt. És az is érzékelhető, hogy ez a képesség az edukáció, illetve a lehetőségek hiánya miatt csak részlegesen tudott kibontakozni. De térjünk vissza a többiekhez, tehát a Vincéhez, a Hernaihoz és esetleg a többiekhez, akik ugye hasonló körülmények között műterem hiányában vagy nagyon kezdetleges műteremben dolgoztak, akik ugye szintén a közösségüknek a belső tagjai voltak, belülről tudták ezt a közösséget fényképezni. A képeknek a célja is nagyon hasonló, a külleme is nagyon hasonló, tehát minden nagyon hasonló. Mégis megállapíthatjuk, hogy a falusi pályatársaihoz képest Mariskának mégis csak korlátozottabbak voltak a lehetőségei. Ezek a korlátok pedig egyértelműen a női szerepeiből adódtak, hiszen a többieket semmilyen módon tehát nem volt hatással a karrierjükre sem a házasságkötésük, sem a gyermekeik születése. Ezután igyekeztem a Mariskát a kor női fotósai között is elhelyezni, ám tulajdonképpen itt is falakba ütköztem, hiszen nem illenek rá. Úgy értem, hogy egyáltalán nem illenek rá azok a szociokulturális ismertetőjegyek, amelyek a kor női fotósait jellemzik. Asbóth Kamillától, Vánca Emmán keresztül, Máté Olgáig. Van egy ilyen name drop. De, tehát, hogy tényleg, szóval, hogy igyekeztem olyan neveket fölvetni, akiknek valóban ez a szakmája, akik az ország különböző pontjain működtek, és igen, tehát, hogy akik szerintem jelentős női alkotóknak számítanak. Szóval ezek a híres vagy ismert női fotósok viszont mind nagyvárosokban működtek,
jómódú arisztokrata, polgári vagy kereskedő családban nőttek fel, és vagy családtagoktól tanulták a szakmát, vagy megvolt rá a lehetőségük, hogy képezzék magukat, hiába volt ez akkoriban kifejezetten nehéz a nők számára. Itthon ugyanis nem működött szervezett iskolai fotós képzés a nőknek, viszont ilyen tanfolyamokat lehetett már találni. Az elsők között volt ugye Pécsi József, aki elindított nőknek szóló fotográfiai tanfolyamot, és bátorította a nőket, hogy erre jelentkezzenek. Viszont ez természetesen Budapesten volt, tehát mondjuk Kecelről nem igazán volt ez elérhető. Szóval hogyan is tudott volna Mariska elmenni egy ilyen tanfolyamra, vagy hogyan tudott volna segédnek beállni egy akár közelebbi műtermi fotóshoz Kecelről, anyagi támogatás, illetve egy kapcsolati háló nélkül. Azt úgy meg lehet állapítani, hogy sehogy. Szóval Mariskára tehát Mariska nem illik bele ebbe a képbe, ennek ellenére viszont hiába választja el egy világ a keceli Travnik Mariskát, például a kor ünnepelt budapesti fényképészétől, Máté Olgától. Női szerepeikből adódó pályatöréseik tulajdonképpen nagyon hasonlítanak. Máté Olga házassága, megözvegyülése, a gyerekeinek nevelése, majd egy későbbi szerelmi viszonya ugyan nem okozzák a fotózás elhagyását az ő életében, viszont a pályáját mindenképpen megtörik, nagyon más irányba viszik, és hogy úgy mondjam, tehát tulajdonképpen földre húzzák. Szóval az összehasonlítások után meg lehet állapítani, hogy Mariskát együttesen hátráltatta a falusi helyzete, a paraszti származása, valamint a női szerepei. Ez a hármas körülménycsomag pedig megakadályozta abban, hogy hosszú távon is a fotózást válassza hivatásként. Az intenzív 5 éves epizód után, így a továbblépés lehetőségeinek hiányában visszatért a számára kijelölt útra, 3 gyereket szült, és a továbbiakban pedig varrónőként dolgozott úgy, mint ahogy az édesanyja is. A falusi, vagy hát az amatőr és félamatőr fényképészek közé lehet talán a legbiztosabban besorolni, ám közöttük speciális helyet teremt számára a női neme. Egyrésztről a többi falusi fotóssal szemben a fényképezés Mariska számára egy teljesen váratlan fejlődési utat nyit, ez a többiek esetére nem igaz. És Mariska a fotózásnak a segítségével átlép egy sor társadalmi határvonalat. Úgyhogy én bátran kimerem jelenteni, hogy a fotózás segítségével Mariska jóval megelőzi a korát. Másrészt pedig az életművében megfigyelhetjük ezt a kezdetleges női tekintetet, vagy hát legalábbis én így vélem, de persze lehet ezzel vitatkozni, de mondjuk tegyük fel, hogy meg lehet ezt. Én szerintem ott van, mert hogy én úgy gondolom, hogy szembetűnően érzékenyek és finomak a nő ábrázolásai, és ezek között találjuk ugye ennek a fotográfiai tevékenységnek a legszebb darabjait, amelyek túlmennek a megrendelés keretein, és képesek valamit fölvillantani a személyiségből és az emberből is. És ahogy már ez is elhangzott, de hogy én azt gondolom, hogy ehhez hozzájárult az, hogy a lefényképezett nők ugye komfortosabban tudtak létezni a Mariskának a fényképezőgépe előtt. Amire rájöttem, Travnik Mariska életét követve, hogy az elméleti kutatások, mert hogy én azt hittem, hogy jelentős különbség van a művészet és az elméleti munka között, és arra jöttem rá, hogy nincs jelentős különbség, mert hogy mind a kettőben nagyon fontos szerepet kap a spekuláció, a vélelmezés, a képzelet, a lyukaknak, a hiányoknak az esetleges ilyen töltögetése. Tehát ez tulajdonképpen csak, tehát ez 2 tevékenység, ami viszont ugyanarról a tőről fakad. Praktizáló fotósként pedig nagyon erősen hatott rám, hogy a Mariska ezek után egyszer sem csinált fényképet. Igyekeztem azt elképzelni, tehát újra ugye igyekeztem valahogyan spekulálni arról, hogy ez, hogy vajon milyen volt az ő búcsúja a képalkotástól, hogy mennyire volt ez számára pusztán munka, vagy ez mennyire volt a számára egy szenvedély, vagy egy ilyen önkifejezési módszer.
Ez is egy színezett portréja, illetve egy színezett portréjának, önportréjának a része. Mariska 83-ban halt meg, zárójelben én abban az évben születtem. És így a Bárty János, aki akkor volt a Viski Károly Múzeumnak az igazgatója, és aki felfedezte ezt a képanyagot, ő még tudott vele beszélgetni, és a kérdéseimre, mert hogy én írtam neki, megkérdeztem, hogy milyen volt Mariska, van egy csomó ilyen kínzó kérdésem, hiányom. Ő azt írta, hogy ő úgy emlékszik, hogy Mariska sokat mosolygott, amiközben a fényképezésről mesélt, és én ebben a mosolyban, vagy hát ebben az elképzelt mosolyban találtam meg ennek a történetnek egy ilyen boldog végét, és hogy a mosoly által új világításba tudtam helyezni számomra a teljes életművet, mert hogy úgy vélem, hogy az életmű az nem csorba, tehát hiába maradt abba 5 év után, de hogy ez mégsem csorba, ez mégis egész, és nem onnan érdemes vizsgálni, hogy miért maradt abba, esetleg, hogy mennyire volt keserű a pálya elhagyás. Mariska mosolyogva gondol vissza a fiatal énjére, aki még viseletbe öltözve kezeli a fényképezőgépet, és ez viszont nem a töredékben maradtság története, hanem a sikernek és a lehetőségeknek a története. A Mariska után megmaradt fotókorpusz a saját fiatalságának is emlékművet állít, de mindeközben túlmegy Mariska életének a személyes határain, emléket állít a gyermekből felnőtté válásnak, és emléket állít a fiatalságban, vagy úgy magában az életben rejlő lehetőségeknek is. Nagyon röviden, mert már rengeteg idő eltelt, és még mindig csak én beszélek. De visszatérek ehhez a nagyon ködös fotográfiai idővonalhoz. Nyilván ennek a vonalnak a léte, ez megint csak az én fejemben van. Ennek ellenére adekvátnak érzem ennek a vázolását. Mert hogy úgy gondolom, hogy a vonal eleje legalábbis az én esetemben hatással van a vonal végére, mégpedig úgy, hogy a kortárs alkotó attitűdjét, valamint az elkészült mű, a Van Szívet projekt értelmezési kereteit árnyalni tudja ezeknek a korai parasztábrázolásoknak az ismerete. Tehát számomra fontos az, hogy az általam kutatott csoport, vagy általam kutatott, vagy általam megismert és megszeretett, és részben sajátnak tekintett közösség a népdalkör, illetve úgy, mint a parasság mai örököseinek a közössége, hogy én erről a közösségről hitelt érdemlően tudjak megállapításokat tenni, tehát magyarul, hogy ne beszéljek a levegőbe. És hogy ehhez a hitelességhez pedig úgy érzem, hogy ismernem kell a paraszti örökösöknek a múltját is. A múlt ismerete pedig segít megértenem a népdalkörös nőknek a jelenét, a kinézetüket, ruházkodási, térberendezési vagy viselkedési szokásaikat. Az én alkotói pozícióm az nyilvánvalóan más, mint a Mariskáé, más a társadalmi beágyazottságunk, mások a lehetőségeink vagy a szándékaink a képkészítéssel. Mégis Mariska progresszivitása és személyes útkeresése, és ezt már most szó szerint fogom idézni, a járatlan utat kereső magatartása nem csupán izgalmas kuriózum a számomra, hanem alkotóként is hatással van rám. Mariska 2 irányból támogat engem, képeivel és személyiségével egyaránt. Fotográfiái kapaszkodók a paraszti örökséget hordozó tömegek jelenének megértéséhez, a személyes sorsa, a korát megelőző fotográfiai tevékenysége pedig saját nőként és művészként megélt sorsom alaposabb megértésében segít. És ezt a doktori védést, amit most hallottatok, nem, ennek egy ilyen továbbfejlesztett, vagy kicsit ilyen oldottabbá tett formáját, de hogy minden esetre ezt kísérni kellett egy kiállítással, és én ugyan nagyon hevenyészet keretek között, de kísérletet tettem arra, hogy a Mariska életművét és az én munkámat valamilyen módon összefüggésbe hozzam. Ezek ilyen formában történtek meg. Mariskának a képei egy ilyen transzparens anyagon jelentek meg, amiket az én képeim elé lógattam fel.
nem állítom, hogy ez a legjobb megoldás, de ott akkor azt gondoltam, hogy ez így rendben van. Első közelítésnek, ha még egyet csinálnék, ki tudja, mi történne. Ez mondjuk mindennel így van. Az is mindig egy kérdés, hogy hogyan szerepeltessünk szöveget egy kiállításon. Én itt ezt a megoldást választottam. Tehát, hogy egy ilyen kvázi fali, térbeli elemként jelentek meg ezek vagy hát jelent meg ez az egy szöveg, az adni kell magunkra, mert ha mink nem adunk magunkra, senki se fog adni ránk. És itt pedig folytattam tulajdonképpen a 2018-ban már lezárt sorozatot, mert hogy én azért igyekszem visszamenni a nénikhez, és megidéztem a Margit néninek az üveges szekrényét, és ebbe betettem egy korábbi képet, és betettem egy 2023-ban készített képet, amin szerepel a kislányom, és amit még az anyukám csinált. És akkor ott ebben a nagyon furcsa háromszögletű terem végében lehet látni ezt az öltözködős filmet vagy videót, amiben egymás ruháiba öltözködünk fel Margit nénivel. És nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és köszönöm, hogy végighallgattátok ezt a borzasztó hosszúra nyúló, de talán nem haszontalan előadást. Köszönöm szépen!